Tisztelt Püspök úr, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Dear Bishop, dear ladies and gentlemen! Novák Katalin család és ifjúságügyért felelős államtitkár nevében, aki a mai rendezvény fővédnöke, nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket. In the name of Katalin Novák, who is the Secretary of State concerning family issues, and she is the main patron of this conference, I want to greet you on her behalf with great respect and love. Minden embernek joga van az élethez és az emberi méltósághoz. A magzat életét a fogantatástól kezdve védelem illeti meg. Every human being has the right to live, and the life of the fetus, the embryo, has the right of protection legally from its conception. Ez Magyarország alaptörvényének egyik nagyon fontos mondata, és azt is mondhatom, hogy egyik alapelvünk. It is one of the basic and most important sentences of the Hungarian basic law, the constitution, and it is one of our basic principles in life. Azt gondolom, hogy ez a mondat is mutatja, hogy a magyar kormányzat elkötelezett az életvédelem és a családok védelme, a családok ügye mellett. I think this sentence also shows that the Hungarian government is committed to the protection of family and the life of children. Ezt a szemléletet képviseljük itthon, illetve nemzetközi szinten is. We represent this attitude here within the country and also internationally. Itthon akkor, amikor különféle intézkedéseket hozunk a családok támogatása, a családok védelme érdekében. Here at home we do it by taking measures with respect to the support and protection of family and homes and lives. Ilyen például a családi adó és járulékkedvezmény, amelynek keretében már a magzat 91. napos korát követően fel lehet utána venni a kedvezményt, illetve igénybe lehet venni ezt a támogatást. One of these measures is our family support in taxing and customs that can be used even from the 91st day of the life of the fetus within families. Vagy ilyen például a családi otthonteremtési kedvezmény, ahol ugyancsak igénybe lehet venni ezt a vissza nem térítendő állami támogatást otthonteremtéshez már a magzatok után is, illetve amíg meg nem született tervezett gyermekek után is. And there is also a support in the Hungarian government for making homes, for building homes for families, and even this benefit can be used for children who are unborn yet, and even for children who are only planned in the families. Ezen kívül számos pályázatot igyekszünk indítani, például a családi életre nevelés érdekében, amelyre civil szervezetek, egyházi szervezetek tudnak jelentkezni, illetve nagyon fontos elmondani a külföldi vendégeinknek, hogy a köznevelésbe bevezettük az erkölcstan, illetve a hittant, mint kötelező tantárgyat. We also have grants, and we can give grants for foundations and church organizations, and also within the state structure of education. We want to train people how to live in families and how to train children, and we also give grants to these civil organizations, NGOs, who want to work in this area. Nemzetközi szinten is küzdünk a családok védelméért az ENSZ, illetve az Európai Unió különböző fórumain, és sajnos el kell, hogy mondjam, hogy nagyon gyakran kénytelenek vagyunk falakba ütközni. At different international levels as well, within the EU and within the UN, we also fight for the protection and the rights and the benefits for families and children and unborn lives, and unfortunately, we encounter many obstacles in this area. And here within the country, I forgot to tell you that within the public education, we introduce the subjects of morals and religion as well. Mégis talán a mai rendezvény is mutatja, hogy vannak szövetségeseink a nemzetközi porondon, amit nagyon köszönök. But even today's meeting shows perhaps that we have some allies even on the international level, and I am very grateful for that.
Engedjék meg, hogy pár adatot is mondjak, hiszen a családok melletti kiállásunk, elkötelezettségeinket, erőfeszítésünket megmutatják a statisztikai számok is, hogy ezek eredményesek voltak. Let me also give you some data that will show you even in the statistics that what our efforts could achieve in the area of the protection and provision of families. Magyarországon a teljes termékenységi arányszám a tavalyi évben 1,44-re emelkedett, ami utoljára 1996-ban volt csak ennél magasabb. Last year, the fertility rate in Hungary was raised to 1.44, and the previous year that we had this high rate was 1996. Egy örömteli adat, hogy a házasságkötések száma 2010 és 2014 között 10%-kal nőtt. I'm glad to tell you that the number of marriages accelerated between 2010 and 14 by 10%. És a tavalyi évben pedig több mint 18%-kal. And last year, the same number increased with more than 18%. És az idei év első negyedévében pedig ehhez képest is 27%-os emelkedést látunk. And in the first quarter of this year, even with regard to the previous number, we can see an increase of 27%. Ez mindenképpen valamilyen folyamatnak talán az elindulását jelenti, és valamiféle érték mellett teszik le, úgy látjuk, a voksukat a magyar emberek, a családok. This number may mean a change and an attitude towards certain values in the lives of people, and Hungarian families seem to vote and seem to stand beside these values. Fontos beszélnünk a terhesség megszakításokról is. Ezeknek a száma 2010 óta, mióta ez a kormány hivatalba lépett, közel egy negyedével csökkent. It may also be worth speaking about the number of termination of pregnancies that decreased since 2010, since this government is ruling. This number decreased with 1/4. 2010 előtt közel 2 várandóságra jutott egy terhesség megszakítás. Ma ez nagyjából úgy néz ki, hogy 3 várandóságra jut egy terhesség megszakítás. Before 2010, the number of the termination of pregnancies was in the rate of approximately 2 to 1. I mean 2 born children and 1 termination of pregnancies. And since then, it changed to approximately 3 to 1. That is better. Ez még mindig egy borzasztó, egy elborzasztó szám, tehát tennivalónk még van bőven. This is still a horrifying number, so we still have a lot to do in this area. Ezért is nagyon köszönöm, hogy többek között a mai rendezvényt megszervezték, és bízom benne, hogy számos javaslatot fogunk kapni, hiszen nagyon fontos, hogy az állam, a civil szervezetek és az egyházak közösen küzdjenek a közös céljaink érdekében. This is also why I am very grateful and very happy about this event today, and I hope that we will receive many suggestions, because it is very important that the state government, NGOs and the churches would fight together for these purposes. Eredményes konferenciát kívánok Önöknek, és tartalmas együttlétet a holnapi sétához. I wish you a fruitful conference today and a very meaningful gathering for tomorrow's walk. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Thank you for listening. We are clothed in national colors with your respect, and we thank you very much for your help.
and black, it shows up really well on black. Nice. Beautiful, beautiful. Very nice. And Denise Mountain from Canada, an honor to meet you. And I want to give you some ammunition from a woman who has suffered from legal abortion in Canada. And this is a new documentary called Hush. And in this documentary, we expose the breast cancer linked to abortion, the cervical damage, and the mental health to women. So it is not a safe procedure. And a little booklet we put together, my information is in there if I can help you. I go to the United Nations as an NGO